Sziasztok! Josh Már vagyok, nemzetközi DJ és zenei producer, és ez pedig a második szakmai oktató videóm. Aki nem nézte meg az első videót, azt mindenféleképpen tegye meg, hiszen az az alapja annak, amire ráépítjük a mostani videónkat. Nos, kezdjük egy kis ismétléssel. Az előző videóban megtanultuk a digitális jeleket, megtanultuk az előerősítést, illetve miért fontos az előerősítés, és akkor most a második részben viszont ezt tovább visszük egy fokkal. Nos, kezdjük azzal, hogy benn vagyunk egy diszkóba. Ugye DJ-ként dolgozunk, a hangfalak rá vannak fordítva a közönség felé, nekünk meg mixelnünk kell, dolgoznunk kell, tartanunk kell a buli színvonalát. Mi az, ami fontos egy DJ számára? Hát elsősorban ugye mi tanulunk fizikát ezekben a DJ oktató anyagokban, ezért tudjuk, hogy mi árammal dolgozunk, illetve hangnyomással. Ugye az áram, ugye a feszültség, az áramerősség, a hangnyomásnak pedig a decibel a mérő egysége. És ugye mikor vásároljuk a hangfalakat, akkor nem csak a teljesítményt nézzük, hogy mennyit fogyaszt az áram, tehát mennyit teszik a cucc, hanem azt is nézzük, hogy milyen teljesítménnyel, mekkora hangnyomással küldi ki a zenét az emberek fülére. Ugye ezt számoljuk, nézzük azt is, hogy körülbelül a klub, illetve a rendezvényen hány fő fog részt venni, és ennek megfelelően rakjuk be. Ugye 10 főre nem kell vagy 50 főre nem kell egy nagy parti hangrendszert bepakolni, elég lesz mondjuk egy 2-800-as mélynyomó, meg a hozzá kapcsolódó 2 topláda. Ugye ezt közönség felé fordítjuk, és akkor úgy leadjuk a zenét. De ugye mivel, hogy mi a hangfal mögött helyezkedünk el, ezért mi késve hallanánk a zenét, úgyhogy kellene kontroll hangfalak is mindenféleképpen, de legalább egy. Ugye, ami a mi fülünkre van ráfordítva. És akkor a keverőpultnak a működése, vagyis hát a kimenetei úgy működnek, hogy ugye van egy mesterkimenet, ami ugye a zenét a közönség füleire tolja, illetve van egy boost, egy kontroll kimenetünk, amit egy boost volume gombbal tudunk szabályozni, hogy erősítjük, halkítjuk. Erre vannak rákötve a kontroll hangfalak, ami viszont a mi füleinkre van fordítva. Ezáltal egy szinten fogjuk hallani a közönséggel a zenét. Tudunk dolgozni mindenféle késés nélkül, tudunk szinkronizálni, stb. Nos, a legtöbb videóban, amit online lehet látni, azt látom, hogy a DJ-k így dolgoznak. Miért történik ez? Hát elsősorban azért történhet ez, mert fingja nincs az illetőnek, hogy mi a DJ szakma. Tehát fogalma nincsen, nem tanulta sose. Ő megtanult 2 zenét összemixelni, vagy esetleg 3-4-et, és ezzel ő már DJ-vé vált, és már így járja a bulikat, és hívják őt fellépésre, és zenélget. Ez mind nagyon szép és jó. Egy probléma van, hogy mikor beállítjuk a bemeneti hangerő szabályzással ugye a hangerőt, a dinamikát, akkor ugye egy digitális jelet fogunk erősíteni. Na most a fizikában úgy működik, hogyha valamit túltolsz, túl erősítesz, akkor ez elváltozik. A hanghullámok elváltoznak, ezáltal torz lesz a zene, amit te lehet, hogy saját füleddel nem fogsz hallani. Sőt, egy buliban biztos, hogy nem fogod hallani, hiszen a buliban ugye mi 124 és 145 decibel közötti hangnyomáson dolgozunk. Ugye rezonanciák vannak, hangrezonanciák, dübörög a zene, ugrál, mozog az egész színpad, stb. Ugye a füled rengeteg zajnak van kitéve. Ugye az emberi fül az mire lett tervezve? Arra lett tervezve, hogy kint sétálsz a tisztáson, hallod a madár csicsergés, csend van. Na most egy diszkóban ennek a sokszorosa tulajdonképpen, ami eléggé káros hatással tud lenni az emberi fülre. És ugye
egy ilyen 130 decibelen egy ilyen torz jelet kiküldesz az emberek fülére, borítékolható 100%-os halláskárosodás. Egy 2-3 óra eltelte után biztos vagyok benne. Na most, hogy ne történjen meg ez, mert hogy ezt csinálod, akkor mind a magad hallását, mind a közönségét és minden dolgozónak a hallását lerombolod. Tehát maradandó egészségkárosodást fogsz okozni nekik. És ugye mindenki mondja azt, hogy hát nekem nem volt semmi baj a fülemnek, hazamentem, csengett egy kicsit, stb. Igen ám, csak a hallás károsodásnak az a mellékhatása, hogy buli után cseng a füled, zúg, fejfájásod van, és nem fogsz tudni elaludni, mert annyira cseng a füled. És hogyha ezt tapasztalod, akkor biztos, hogy halláskárosodást szenvedtél valamilyen fokon. Na most a halláskárosodásnak a problémája az, hogy nem azonnal fog romlani a hallásod, csak a jelek jelentkeznek, ugye a csengés, zúgás, hanem 15-20 év múlva fog jelentkezni a hallás csökkenés, de az viszont 100%-os. És akkor azt veszed észre, hogy nem hallod a dolgokat, ismételniük kell melletted lévőknek, hogy mit mondtak, megveszed az első hallókészülékedet, és azt egyre erősebbre állítod, mert rohamosan zuhan a hallásodnak a minősége, és ezzel rohamosan kell feljebb állítanod a hangerőt. Aztán végül megsüketülsz rosszabb esetben. Szóval, és 20 év múlva ugye kit fogsz beperelni? Melyik buliba jártál? Melyik DJ tette tönkre a füledet? Nem tudhatod, mert több buliba is elmentél, több DJ is így használja a keverőpultját, tehát tulajdonképpen mindenki, aki így használta a keverőpultot, mindenki hazavágta a füledet. Mindegyik. Nem véletlenül vannak ezek a LED panelek, nem azért, hogy szépek legyenek a keverőpultjaid, hanem azért, hogy segítsék a munkádat. Nem kell külön műszerrel beállítanod, nem kell minden egyes zenét, nem kell külön. Régenben egy kicsivel jobb voltak a dolgok, mert ugye voltak ezek a hanganyag hordozó lemezek, ugye a vinil, a CD lemez. Láttam olyan keverőpultot, ahol csavarral bele volt fúrva, hogy nem szabad feljebb tolni ezeket a gombokat. Oda volt rögzítve, tehát csak addig tudtad tolni, ameddig a csavar volt, tovább nem. És ezt azért csinálták, mert tudták, hogy azok, akik itt dolgoznak, azok hajlamosak arra, hogy túltolják, és hazavágják az ott dolgozóknak az egészségét. És a tulajdonos mit csinált? Fogta, oda csavarozta a gombot. Nem tudtad tovább tekerni. És ez nem véletlen volt így megoldva, mert ezzel biztosította be a saját egészségét. De sajnos a mai rendszereknél, ugye a konzoloknál, keverőpultoknál már nem tudunk így csavarozgatni, mert elrondítjuk, tönkrevágjuk az eszközt. Kénytelenek vagyunk megtanulni a helyes szakmát ahhoz, hogy helyesen tudjunk dolgozni. És ezért ilyeneket például nem nagyon látok az interneten, sőt, DJ szakiskolákban sem nagyon oktatják. Úgyhogy ezzel a videóval te most szaktudást szereztél arra, hogy miért fontos a bemeneti hangerő szabályzó, miért nem ezt használjuk, hogyha fárad a fülünk, miért nem ezt tekergetjük, és miért a boost gombot, ugye a kontrollládákat, illetve a titok, hogy ha elfárad a füled, ugye tompán hallod a mélyet, ezért a középre keverünk. Mert a középtartományt mindig fogod hallani, akármennyire fárad a füled. Mindig fogod hallani a középtartományt. És mikor középtartományra keversz, akár fülhallgatóba, akár bármilyen úton, módon, azt mindig pontosan be fogod tudni állítani a szinkronizációt. És ezáltal szépen fogsz tudni dolgozni. Tehát, ha nem hallod ma úgy a mélyet, keverj a középre. Ez egy DJ szakmai titok. Azt mindig fogod hallani. Még a buli legutolsó percében, és még hogyha 12 órás a buli, akkor is. Tehát nagyon fontos, hogy a LED panelek segítenek nekünk beállítani. És utána nem nyúlunk hozzá. Csak a következő új zenénél, mikor azt is beállítjuk. Utána nem nyúlunk hozzá a keverésnél, csak ezeket a gombokat, meg ezeket a csatornákat használjuk, meg az effekteket. Ennyi. Jó? Nagyon fontos. A saját egészséged
a szórakozóknak az egészsége és az ott dolgozóknak az egészségének a megőrzése, megóvása egy alapvető fontos dolog egy DJ számára. Nem rakjuk bele a tilos tartományba, soha nem rakjuk bele a zenét. Mert a hallást senki nem fogja kifizetni. Egy komplett fült nem fognak tudni kicserélni, hogyha tönkre megy. Akkor süket leszel, meg nagyot halló, örök életedre. Jó? Meg mások is tönkre vágják a füledet, annak nem nagyon örülsz. Sőt, senki nem örül neki. Jó? Tehát akkor ezért fontos ennek a csatorna beállításnak a módja, hogy ne legyünk halláskárosodottak. Magas. A DJ szakmát úgy képzeld el, tehát maga a diszkó egy veszélyes üzem. És ennek a veszélyét az áram, illetve a decibel okozza. És ezért nagyon fontos, hogy a szakmát helyesen tanuld meg, mert ha nem tanulod meg, óriási károkat fogsz tudni okozni vele. Na, ennyit erről a videóról. Köszönöm szépen, hogy megnéztétek és itt voltatok velem. Megyünk tovább a DJ szakmai anyaggal. Ez a videó, ez erről szólt, mert ez egy nagyon-nagyon fontos és egy alappillére a DJ szakmának. Úgyhogy köszönöm szépen, hogy megnéztétek. Lájkoljátok, ha tetszett. Mindenféleképpen iratkozzatok fel, mert haladunk tovább az anyaggal. Jövök a következővel, és megyünk felfelé egészen a mester szintig, ha az időm és energiám, illetve ti is szeretnétek, illetve az időm energiám engedi. Szeretném kitölteni azt a rést, amit senki nem akar kitölteni. Ha már egyszer szabadon zenélhet bárki, szabadon lehet DJ bárki, akkor azt csinálja biztonságosan és szakmai tudással. Köszönöm szépen, hogy megnéztétek, iratkozzatok fel, és a következő videóban találkozunk. Sziasztok!